Sziasztok, én Slonkola vagyok, és ez a hackerek nyomában első része. Itt vagyunk 2-2 faluba, valami Veceke nevű gyerek, most lelöktem éppen, de olyan speed hackje van. Veceke, gyere falu. Gyere te is falu. Oké. Ez a Veceke gyerek állítólag hacker, speed hack. Olyan speed hacker, hogy kb. 5-ször gyorsabb, mint a speed 2. Nagyon durva gyerek. Hova bújjak? Nem tudom, de én beopéztam. Még itt van ez egy izé. Veceke, falu. Kösz. Számom. Ezek kik? Verbix. Na, most ide jön, akkor elvidézzük ők, hogy speed hacker. De Verbix-szől. Pedig segítettem neki. A csicska gyerek meg fog halni. Hebben már. Lelökött ló. Lekoptattam teljesen. Ott van lent. Elfutott. Kettő HP van, 1 HP. Hulok. Hát egyél már OP-t. Ettem most. Hát mi van? Verbix gyerek. OP. De jöjj már ide ez a izé Veceke gyerek. Ha nem ide, akkor az úgy, akkor nem is rakjuk fel volna a videót. Nem. De Giant-öt veszek. Itt van gyerek, itt van gyerek. Itt van gyerek, itt van. Hol? Itt. Hát. De fazultba, de olyan gyors. De hol Nézd, van? ott fut. Nézd, ott. Azt a... Azt a rohadt élet. Hoppá. Hol Hoppá, van? Itt van, itt fut össze-vissza. Levidízzük. Hát ez már megvan. És hol Jó. van? Itt fut, ott, Azt a hoppá, kurva. Írd már kinek, hogy levidíztem. Oké, akkor ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok! Sziasztok!